Making me smile. Hát szerintem a pályázás szülők. Making me smile. Szia! Mosolygos derűs szép napot kívánok! Majd meglátod, mert direkt beszélünk. Kérjél szót. És már csak a Vince előkerülne, meg a Marci hol van. Figyelj! Jó, visszavonom, jó akkor? C. És tisztelettel kérem akkor újfent a képviselőket, hogy aki még nem tette meg, jelentkezzen be. Ki látta Bács Marcit? Making me smile. Ja, ugye? Többet kész, nyomul. Mindenhol, ahol elkaphat egy mikrofon. Hol vagy? Rosszul vagy? Izgult? Gyere! Előkerül Bács kollega is. Jó, kollega is. Azt látom. Ennyi vörösborral jönnek nekem, hogy ennyit szarakodnak. Tisztelettel akkor kérem még egyszer a jelenlévő képviselőket, hogy jelentkezzenek be. Nagy történelmi pillanat lenne, hogyha a meghirdetetthez képest 10 perc késéssel el tudnánk kezdeni a mai ülést. Tehát kérek mindenkit, hogy jelentkezzen be, aki jelen van. Járjál már vicce, lépjél, bazd meg. Meg vagy.